Gondolkoztál már azon, hogy miért van az, hogy te órákat görnyedsz a tűzőnapon, kapálsz, gyomlálsz, drága tápoldatokat veszel, a szomszédod pedig látszólag rá sem néz a kertjére, mégis vödörszámra hordja be a ropogós uborkát? Sokáig én is a hagyományos, hátfájdító módszerekben hittem, de be kell vallanom valamit. 3 éve egyetlen ásónyomot sem csináltam a veteményesemben. És tudjátok mit? Soha életemben nem volt még ilyen elképesztő uborka termésem. Ma elárulom nektek azt a módszertant, ami teljesen ellentmond annak, amit a nagyszüleinktől tanultunk, mégis garantálja a megállíthatatlan termést. Készüljetek fel, mert olyan titkokat fogunk ma megvitatni, amelyek után garantáltan más szemmel néztek majd a kertetekre. És a végén elmondok egy olyan öntözési trükköt is, amitől egyszerűen felrobbannak a növények a növekedéstől. Mielőtt belevágnánk a sűrűjébe, meg kell értenünk, kivel is állunk szemben. Az uborka eredetileg Dél-Ázsia trópusi és szubtrópusi vidékeiről származik. Ezt a tényt a legtöbb kertész elfelejti, amikor kora tavasszal a hideg magyar rögök közé próbálja kényszeríteni ezt a melegkedvelő növényt. Az uborka genetikailag úgy van kódolva, hogy imádja a párát, a meleget és a folyamatos, de nem pangó nedvességet a gyökerei körül. A levelei hatalmas napkollektorokként működnek, amelyek rengeteg energiát állítanak elő, de cserébe rengeteg vizet is párologtatnak. Ha ezt a trópusi örökséget tiszteletben tartjuk és a kertünkben egy mikrodzsungelt hozunk létre számára ahelyett, hogy egy csupasz, sivatagszerű ágyásba száműznénk, a növény a háláját bőséges terméssel fogja kifejezni. Nézzük is meg lépésről lépésre, hogyan érhetjük el mindezt a legkevesebb munkával. Tudom, hogy mindannyian türelmetlenül várjuk a tavaszt, és amint kisüt az első melegebb nap, legszívesebben már rohannánk is a kertbe elvetni az uborkamagokat. De álljunk csak meg egy pillanatra. Az egyik legnagyobb és leggyakoribb hiba, amit a legtöbb hobbikertész elkövet, az a túlságosan korai vetés. Sokan szigorúan a naptárhoz kötik a feladatot, és április közepén már a földbe dugják a magokat. Pedig az uborka, ahogy az előbb megbeszéltük, egy trópusi származású növény. Képzeljük el úgy az uborka gyökereit, mint egy rendkívül kényes, fázós embert, aki nem hajlandó jéghideg vízbe mártózni. Ha a talaj hőmérséklete nem éri el tartósan a 15-16 Celsius fokot, a magok nem fognak kicsírázni, hanem egyszerűen elrothadnak a hideg, nedves földben. Ehelyett legyünk okosak és lusták. Várjuk meg, amíg a természet egyértelmű jeleket küld nekünk. Figyeljük meg a környezetünket. Amikor az orgona már javában virágzik, vagy a pittypangok sárga szőnyege beborítja a rétet, akkor biztosak lehetünk benne, hogy a talaj már elég meleg az uborka számára. Ez a türelem nem lustaság, hanem stratégia. Egy május közepén meleg földbe vetett mag napok alatt kikel, és heteken belül lehagyja azt a szerencsétlen, didergő palántát, amit áprilisban próbáltunk meg ráerőltetni a még hideg természetre. Tehát az első alapszabály: felejtsük el a naptárat és hallgassunk a talajra, mert az sosem hazudik. Most, hogy az időzítést tisztáztuk, beszéljünk a talaj előkészítéséről, ami a hagyományos kertekben a legkimerítőbb feladat. A tavaszi ásás mítosza mélyen gyökerezik a köztudatban, de hadd mondjak valami megdöbbentőt. Ha ásol, valójában tönkreteszed a talajod szerkezetét. A talaj nem csak egy élettelen porréteg, hanem egy bonyolult, élőlényekkel teli metropolisz. Gombafonalak, hasznos baktériumok és giliszták dolgoznak ott azon, hogy a növényeink tápanyaghoz jussanak. Amikor egy ásóval felforgatjuk ezt a várost, olyan, mintha egy földrengést és egy hurikánt engednénk rájuk egyszerre. Az okos kertész nem ás. Ehelyett a no-till, vagyis a forgatás nélküli módszert alkalmazzuk. Ősszel vagy kora tavasszal egyszerűen terítsünk egy vastag, körülbelül 10-15 cm-es komposztréteget az ágyásra. Ezt a réteget a giliszták és a mikroszkópikus élőlények lassan bedolgozzák a mélyebb rétegekbe, tökéletesen laza, szivacsos és tápanyagban gazdag közeget hozva létre. Ez a módszer nem csak a hátfájástól kímél meg minket, de megőrzi a talaj nedvességtartalmát is, ami az uborka esetében kritikus szempont. Amikor eljön a vetés ideje, a magokat egyszerűen ebbe a puha, tápanyagdús felső rétegbe tesszük, ahol azonnal megkapják a tökéletes indítást. A harmadik lépés, ami gyakran elkerüli a figyelmet, a megfelelő fajtaválasztás. A lusta kertész nem akar azon izgulni, hogy vajon elég méh repülte be a kertjébe, vagy hogy a szeles időjárás miatt elmarad-e a beporzás.
Itt jön képbe a modern nemesítés csodája, a partenokarp, vagyis önbeporzó uborkafajták használata. Ezek a zseniális növények képesek hímvirágok és rovarok segítsége nélkül is tökéletes, mag nélküli vagy apró magvas terméseket hozni. Ha valaha is tapasztaltad, hogy a növényed tele van gyönyörű sárga virágokkal, de aztán ezek egyszerűen leszáradnak és leesnek anélkül, hogy egyetlen apró uborka is fejlődne belőlük, akkor valószínűleg egy hagyományos fajtával volt dolgod, amit nem poroztak be a rovarok. A partenokarp fajtákkal ezt a stresszt teljesen kiiktathatjuk. Tökéletesek fóliasátorba, de a nyitott kertben is óriási előnyt jelentenek, különösen azokban a hetekben, amikor hűvösebb, esősebb az idő, és a beporzó rovarok inkább elbújnak. Bár ezek a magok általában egy kicsit drágábbak, az a biztonság és az a termésmennyiség, amit cserébe kapunk, sokszorosan megéri a befektetést. Ne spóroljunk a genetikán, mert ez az alapja a problémamentes szezonnak. Bár megbeszéltük, hogy az ágyást nem ássuk fel. A magok helyének kialakításánál alkalmazok egy apró, de rendkívül hatékony trükköt, amit lusta árok módszernek nevezek. Nem kell nagy dologra gondolni. A vetés vonalában húzok egy körülbelül 10 cm mély, sekély kis árkot a komposztos rétegben. Ennek az ároknak az aljára szórok egy nagyon vékony réteg fahamut, ami tele van káliummal és kalciummal. Majd erre teszek még egy vékony réteg friss, finomra rostált komposztot. Ezt alaposan beöntözöm, hogy egy nedves tápanyagbombát hozzak létre a magok alatt. Miért csinálom ezt? Mert az uborka gyökérzete sekélyen helyezkedik el, és hajlamos gyorsan kiszáradni vagy kimeríteni a felszíni tápanyagokat. Amikor a magokat ebbe a kis előkészített nedves árokba vetjük, és csak vékonyan takarjuk be földdel, a gyökerek azonnal megtalálják ezt a gazdag réteget, és robbanásszerű fejlődésnek indulnak. Ráadásul ez a kis mélyedés a későbbiekben segít az öntözővíz megtartásában is, pontosan a növény tövénél tartva a nedvességet. Ez egy egyszeri 5 perces extra munka, ami a nyár folyamán hetekben mérhető előnyt biztosít a növényeink számára. Térjünk rá magára a vetésre és a magok előkészítésére. Nagyon sokan egyszerűen kiveszik a magot az zacskóból és bedugják a szárazföldbe, majd várják a csodát. Az okos kertész azonban nem szereti a bizonytalanságot. Hogy biztosra menjünk, alkalmazzuk az előcsíráztatás módszerét, ami nem kerül semmibe, de napokkal felgyorsítja a folyamatot, és 100%-os eredést garantál. A vetés előtt 2 nappal fogjunk egy nedves papírtörlőt, tegyük rá az uborkamagokat, takarjuk be egy másik nedves réteggel, és tegyük be egy műanyag dobozba vagy simító záras zacskóba. Ezt a kis csomagot helyezzük egy meleg, 20-25 fokos helyre, például a hűtőszekrény tetejére. 2 nap múlva a magok megduzzadnak, és kibújik belőlük egy apró fehér gyököcske. Csak azokat a magokat vigyük ki a kertbe, amelyek megpattantak. Ezzel a lusta trükkel kiküszöböljük a hibás, öreg vagy életképtelen magok miatti bosszúságot, és nem lesznek üres foltok az ágyásunkban. Amikor ezeket az előcsíráztatott magokat az előzőleg megbeszélt, meleg, komposztos árokba tesszük, szó szerint már másnap áttörik a felszínt, és elindulnak a fény felé. A növények térállása egy másik kritikus pont, ahol a kapzsiság gyakran megbosszulja magát. Hajlamosak vagyunk azt hinni, hogy ha 2-szer annyi magot vetünk egy négyzetméterre, akkor 2-szer annyi termést fogunk szüretelni. Ez az uborkánál óriási tévedés. Ha túl sűrűn ültetjük őket, a növények versenyezni fognak a fényért, a vízért és a tápanyagokért. De ami még ennél is rosszabb, a sűrű, egybefüggő levéltömeg megakadályozza a levegő szabad áramlását. És mi történik egy meleg, párás, füllet, levegőtlen környezetben? Megjelennek a gombás betegségek, különösen a lisztharmat és a peronoszpóra, amelyek napok alatt képesek elpusztítani az egész állományt. A szabály tehát a következő: hagyjunk teret a növényeknek lélegezni. Ha földön futtatjuk őket, tartsunk legalább 40-50 cm-es tőtávolságot. Ha viszont felfelé vezetjük a szárakat, ami a legokosabb megoldás, akkor is tartsunk minimum 25-30 cm-t 2 növény között. Ne sajnáljuk a helyet, mert egyetlen jól szellőző, egészséges és erős uborkatő sokkal több és szebb termést hoz, mint 3 betegeskedő, egymással harcoló, összezsúfolt növény. És ha már említettem a felfelé vezetést, álljunk is meg itt egy kicsit, mert ez a lusta kertész egyik legnagyobb fegyvere. Az uborka a földön heverve rendkívül sebezhető.
A levelek folyamatosan érintkeznek a nedves talajjal, onnan felverődik rájuk a sár az öntözéskor vagy az esőben, ami egyenes út a fertőzésekhez. Ráadásul a földön fekvő termések könnyen rothadásnak indulnak, egyenetlenül színeződnek, és a szüretelésük kész rémálom a hátunk számára. A megoldás a vertikális termesztés. Építsünk egy egyszerű támrendszert. Ez lehet egy A alakú állvány, amire uborkahálót feszítünk, vagy a legegyszerűbb, legstabilabb megoldás. Egy darab masszív hegesztett vadháló vagy betonháló, amit két oszlop közé rögzítünk. Amint az uborka elkezd futni, a kacsai automatikusan megkapaszkodnak a hálóban, de kezdetben segíthetünk is nekik egy kis rögzítéssel. A függőlegesen nevelt uborka leveleit átjárja a szél. Gyorsabban felszárad róluk a harmat, a termések pedig egyenesek, tiszták maradnak, és szó szerint szemmagasságban kínálják magukat a szüreteléshez. Ez a kis kezdeti munka a szezon végéig megsokszorozza a kényelmünket és a termést is. Térjünk rá a metszésre, ami sokakat elriaszt, pedig egyáltalán nem bonyolult és drasztikusan növeli a hozamot. Van egy kifejezés, amit úgy hívnak, a vakítás. Ne ijedjetek meg, nem fogunk bántani senkit. Amikor a palántánk elkezd nőni és eléri a körülbelül 30-40 cm-es magasságot a támrendszeren, meg kell hoznunk egy kegyetlennek tűnő, de nagyon hasznos döntést. Az alsó 3-4 levél hónajból, tehát a szár legalsó részéről csípjünk ki minden apró oldalhajtást, és ami a legfájdalmasabb, minden apró virágot és uborka kezdeményt. Igen, jól hallottátok. Az első néhány uborkát el kell távolítanunk. Miért csináljuk ezt? Ha a növény már ilyen pici korában elkezd termést nevelni, minden energiáját ebbe fogja fektetni, ahelyett, hogy egy erős, kiterjedt gyökérzetet és egy vastag, robusztus szárat építene fel. Azzal, hogy megvakítjuk az alsó szakaszt, a növényt arra kényszerítjük, hogy az energiáját a növekedésre fordítsa. Ráadásul így az alsó levelek és a talaj között lesz egy tiszta, jól szellőző, 30 centis sáv, ami ismét csak a gombás fertőzések megelőzését szolgálja. Higgyétek el, az a pár feláldozott korai uborka 100-szorosan megtérül később. A következő titkunk a növénytársítás művészete. Az okos kertész nem használ kemikáliákat, hanem a természet erejével védi meg a növényeit. Az uborkának is vannak legjobb barátai a növényvilágban. Ültessünk a sorok közé vagy az ágyás szélére büdöskét, azaz bársonyvirágot és sarkantyúkát. Ezek a virágok nem csak gyönyörűek, de a gyökereik olyan anyagokat bocsátanak ki, amelyek elriasztják a talajban élő fonálférgeket, az erős illatuk pedig megzavarja a repülő kártevők, például az uborkabogarak tájékozódását. A másik nagy szövetségesünk a bazsalikom és a kapor. A kapor ráadásul vonzza azokat a hasznos ragadozó rovarokat, például a zengőlegyeket és a katicabogarakat, amelyek imádnak levéltetvekkel lakmározni. Ezekkel a növényekkel gyakorlatilag egy láthatatlan védőpajzsot vonunk az uborkáink köré, ráadásul a bazsalikom még az uborka ízét is javítja, ha egymás mellett nőnek. Ez a biodiverzitás a kulcsa egy egészséges, önfenntartó és lusta kertnek, ahol a kártevő írtást a természet végzi el helyettünk. De ahogy vannak barátok, úgy vannak esküdt ellenségek is, akiket távol kell tartanunk az uborkától. Sokan elkövetik azt a hibát, hogy a rendelkezésre álló helyet maximálisan ki akarják használni, és mindent mindennel összeültetnek. Az uborka azonban ki nem állhatja a burgonyát és a paradicsomot a közvetlen közelében. A burgonya és az uborka versenyeznek ugyanazokért a tápanyagokért, és fogékonyak hasonló betegségekre, ráadásul a burgonya gyökerei olyan anyagokat is kiválaszthatnak, amelyek gátolják az uborka fejlődését. Hasonló a helyzet az erős illatú gyógynövényekkel, mint például a zsája vagy a menta. Ezek annyira dominánsak, hogy szó szerint elnyomják a mi kényes trópusi növényünket. Tartsuk be ezt az egyszerű szabályt, az uborka ágyása legyen mentes a burgonyaféléktől és az agresszíven terjedő fűszernövényektől. Ha ezt a kis odafigyelést megadjuk neki, sokkal harmonikusabban és stresszmentesebben fog fejlődni, ami természetesen ismét csak a termés mennyiségében fog megmutatkozni. Elérkeztünk a lusta kertész abszolút kedvenc fegyveréhez, a mulcsozáshoz. Ha van egyetlen dolog, amit ebből a videóból megjegyzel és alkalmazol a kertedben, az ez legyen. Ahogy korábban megbeszéltük, az uborka gyökerei sekélyen helyezkednek el, a nagy levelei pedig rengeteg vizet párologtatnak.
A nyári kánikulában a csupasz, fekete termőföld hőmérséklete akár az 50-60 fokot is elérheti, ami szabályosan megfőzi a növény gyökereit, a nedvesség pedig percek alatt elillan. Ennek megelőzésére az ágyást, miután a palánták megerősödtek, vastagon takarjuk be szerves anyaggal. Használhatunk szárított fűnyesedéket, szalmát, vagy akár vegyszermentes faleveleket is. Ez a 10 cm-es mulcsréteg úgy működik, mint egy szigetelő takaró. Megakadályozza, hogy a nap kiszárítsa a talajt, így sokkal ritkábban kell öntöznünk. Ezen kívül a mulcs alatt a talajhőmérséklet hűvös és egyenletes marad, ami ideális a gyökerek számára. És a legjobb az egészben? A mulcs réteg teljesen elnyomja a gyomokat, így a kapálást, mint nyári programot végleg elfelejthetjük. Egy kis szalma leterítése órákig tartó kemény munkától ment meg minket. Beszéljünk az öntözésről, mert itt rontják el a legtöbben, sokszor a legnagyobb jó szándék vezérelve. A legrosszabb, amit tehetsz az uborkáddal, ha minden este kimész a slaggal, és felülről a levelekre sugárban ráspricceled a jéghideg kútvizet. Képzeld el, hogy a szaunából kilépve nyakon öntenek egy vödör jeges vízzel. Pontosan ezt a sokkot éli át a növény is. A hideg víz visszaveti a fejlődésben, a vizes levelek pedig a hűvösödő éjszakai levegővel kombinálva 100%-os garanciát jelentenek a gombás fertőzések azonnali megjelenésére. Az okos kertész soha nem vizezi be az uborka leveleit. Az öntöző vizet mindig közvetlenül a talajra, a növény tövéhez juttatjuk ki, méghozzá úgy, hogy a víz lehetőleg langyos, napon felmelegedett legyen. Használjunk állott vizet egy hordóból, vagy telepítsünk egy egyszerű, gravitációs csepegtető rendszert a mulcs alá. Így a víz pontosan oda jut, ahol szükség van rá, a gyökerekhez, a levelek pedig szárazak és egészségesek maradnak. Ez az apró technikai váltás a kulcsa annak, hogy az uborkánk a nyár végén is zöldeljen, amikor a szomszédoké már rég elszáradt. Az öntözés gyakorisága is egy olyan terület, ahol egy óriási tévhitet kell eloszlatnunk. Sokan azt hiszik, hogy az uborkát minden áldott nap kevés vízzel kell öntözni. Ez a megközelítés arra neveli a növényt, hogy a gyökereit a legfelső 1-2 cm-es rétegben tartsa, hiszen onnan várja a napi kis adagját. Azonban az első igazi kánikulai napon, amikor ez a vékony felső réteg kiszárad, a növényünk azonnal összeomlik és elfonnyad. A lusta, de profi módszer az, ha ritkábban, de akkor nagyon bőségesen öntözünk. Heti 2 alkalommal adjunk ki tövenként akár 10-15 liter vizet is, lassan, hogy legyen ideje beszivárogni a mélyebb rétegekbe. Ezzel arra kényszerítjük a gyökereket, hogy kövessék a vizet a mélybe. Egy mély, kiterjedt gyökérzetű növény sokkal ellenállóbb a szárazsággal és a hőséggel szemben, és nem fog azonnal pánikba esni, ha véletlenül kimarad egy öntözés. Kombinálva ezt a technikát a mulcsozással, egy szinte elpusztíthatatlan, szárazságtűrő uborka dzsungelt hozunk létre. De ha igazán lusta vagy, és még a heti 2-szeri öntözést is soknak tartod, elárulok egy évezredes titkot, amit már az ókori civilizációk is használtak. Ez az ollamódszer, vagy más néven a mázatlan cserépedényes öntözés. Vegyél egy sima, olcsó, mázatlan agyagcserepet, dugd be az alján lévő lyukat egy parafadugóval vagy egy kis szilikonnal, és ásd el a földbe az uborkatövek között úgy, hogy csak a pereme látszódjon ki. Ezt a cserepet töltsd fel vízzel, majd tegyél rá egy fedőt, hogy ne párologjon, és ne essenek bele a rovarok. A mázatlan agyag porózus, így a víz lassan, napok alatt szivárog át rajta a talajba. A legzseniálisabb benne az, hogy a növény gyökerei érzékelik a nedvességet, rátapadnak a cserépre, és pontosan annyi vizet szívnak ki belőle, amennyire éppen szükségük van. Nincs túlöntözés, nincs kiszáradás, a talaj felszíne pedig száraz marad, ami gátolja a gyomok növekedését és a csigák elszaporodását. Neked csak annyi a dolgod, hogy hetente 1-2-szer rápillancs, és ha kiürült, feltöltsd vízzel a cserepet. Ennél okosabb és kevesebb munkát igénylő öntözési módszer egyszerűen nem létezik. A folyamatos és bőséges terméshez tápanyagra van szükség, de felejtsük el a drága, szintetikus műtrágyákat. A természet mindent megad nekünk, ráadásul ingyen. A növekedés korai szakaszában az uborkának sok nitrogénre van szüksége a hatalmas levélzet kineveléséhez. Erre a legjobb a csalállé, azaz a zöld trágya. Szedjünk egy vödörnyi friss csalánt, öntsük fel esővízzel, fedjük le és hagyjuk erjedni a napon körülbelül 1-2 hétig. Figyelmeztetés!
A szaga borzalmas lesz, de a hatása csodálatos. Amikor az erjedés befejeződött, ebből a sötét, tápanyagdús folyadékból 1 literhez adjunk 10 liter vizet, és ezzel a higított teával öntözzük meg a növények tövét 2 hetente egyszer. A csalán tele van könnyen felvehető nitrogénnel, vassal és nyomelemekkel, amelyek valósággal felrobbantják a növényt a növekedéstől. Ez a bűzös elixír a lusta kertész titkos csodafegyvere, amivel olyan haragos zöld, élettel teli uborkáink lesznek, amilyeneket még nem látott a világ. Azonban, amikor a növény elkezd virágozni és termést kötni, meg kell változtatnunk az étrendjét. Ha továbbra is csak csalánlével tömjük, akkor rengeteg hatalmas levelet fog hozni, de az uborkák elmaradnak, mert a nitrogén a zöld tömegnövelését serkenti. A virágzáshoz és a termésneveléshez káliumra és foszforra van szükség. Ezt a legegyszerűbben fahamu kivonattal biztosíthatjuk számukra. 1 liter tiszta, kezeletlen fából származó hamut keverjünk el 10 liter vízben, hagyjuk állni 1-2 napig, időnként megkeverve. Ezután szűrjük le, és ebből az oldatból adjunk 1 decilitert 10 liter öntözővízhez. A kálium felelős azért, hogy a virágok ne essenek le, a termések szépek, ropogósak és egyenesek legyenek, sőt, a növény ellenálló képességét is növeli a betegségekkel szemben. Ezzel a természetes 2 lépcsős táplálási módszerrel biztosítjuk, hogy a növény mindig azt kapja, amire az adott fejlődési fázisban szüksége van, anélkül, hogy drága vegyszereket vennénk. Bármennyire is ügyesek vagyunk a megelőzésben, a nyár közepén, a párás, meleg időszakokban a lisztharmad szinte elkerülhetetlenül megjelenik. Ez az a fehér, porszerű bevonat a leveleken, ami végül a növény pusztulását okozza. De ne rohanjunk azonnal a gazdaboltba gombaölőszerért. Van egy nevetségesen egyszerű konyhai trükk, ami tökéletesen működik. Készítsünk permetlét egy rész házi, lehetőleg nyers tej és 10 rész víz keverékéből. Adhatunk hozzá egy teáskanálnyi szódabikarbónát is a hatás fokozása érdekében. Permetezzük le ezzel az oldattal a levelek mindkét oldalát meleg, napos időben. Miért működik ez? A tejben lévő tejsav baktériumok, amikor kikerülnek a napfényre, olyan közeget hoznak létre a levél felszínén, amiben a lisztharmad gombái képtelenek megmaradni és szaporodni. A szódabikarbóna pedig lúgossá teszi a környezetet, amit a gombák szintén gyűlölnek. Ha ezt a teljes permetezést megelőzésképpen hetente egyszer elvégezzük, vegyszerek nélkül tarthatjuk teljesen egészségesen az uborkáinkat, és nyugodt szívvel adhatjuk a termést a gyerekeinknek is. És mi a helyzet a kártevőkkel? Különösen a retteget levéltetvekkel, amelyek a friss hajtásokat támadják. A lusta kertész itt is egy radikális megközelítést alkalmaz, nem csinál semmit. Pontosabban nem esik pánikba, és nem nyúl azonnal rovarölőszerekhez. Ha meglátsz néhány tetvet a leveleken, adj időt a természetnek. A vegyszeres permetezéssel ugyanis nem csak a kártevőket öljük meg, hanem azokat a ragadozó rovarokat is, amelyek a mi oldalunkon állnak. Ha békén hagyjuk a területet, a tetvek felszaporodása vonzani fogja a katicabogarakat, a zengőlegyeket és a fátyolkákat. Egyetlen katicabogar lárvája élete során több ezer levéltetvet képes felfalni. Ha korábban okosan társítottuk a növényeket, és kaprot meg bársonyvirágot ültettünk az uborka mellé, ez a jótékony rovarhadsereg már eleve ott állomásozik a kertünkben, és napok alatt eltakarítják a problémát. Hagyd, hogy az ökoszisztéma tegye a dolgát, te pedig dőlj hátra, és élvezd a munkád gyümölcsét. A szüretelés technikája sokkal fontosabb, mint gondolnád. Ez nem csak arról szól, hogy levesszük a zöldséget megenni. Az uborka esetében a szüretelés valójában egy stimuláció. A növény egyetlen biológiai célja, hogy magvakat érleljen, és ezáltal biztosítsa a fennmaradását. Ha hagyjuk, hogy az uborkák túlnőjenek, hatalmasra duzzadjanak, és elkezdjenek sárgulni a tőkén, a növény úgy érzékeli, hogy teljesítette a küldetését. Célba ért, a magok beértek, ezért egyszerűen leállítja az új virágok és termések fejlesztését, majd lassan elpusztul. Hogy ezt megakadályozzuk, folyamatosan, szinte agresszívan szüretellünk kell. Ne várjuk meg, amíg óriásiak lesznek, szedjük le őket, amikor még élénkzöldek, kisebbek és ropogósak. Minden egyes levágott uborkával azt az üzenetet küldjük a növénynek, hogy még nem végeztél, próbálkozz újra. Minél többet szedsz, annál többet fog teremni.
Ráadásul a kisebb uborkák sokkal ízletesebbek. Nincsenek bennük kemény magok, és a víztartalmuk is tökéletes. Végül elérkeztünk a 20. és egyben utolsó nagy titokhoz, amivel a szezont egészen a késő őszi fagyokig kitolhatjuk. A legtöbb kertész májusban elveti az uborkát, örül neki júliusban, aztán augusztusra a növények kimerülnek, megöregszenek, és vége a dalnak. A profik azonban a szakaszos vetés elvét alkalmazzák. Nyár közepén, július elején, amikor az első vetésünk már javában ontja a termést, keressünk egy kis üres helyet a kertben, akár a már letermett borsó vagy korai burgonya helyét, és vessünk el egy újabb adag magot. Bár ilyenkor a hőség miatt picit jobban kell figyelni a mulcsozásra és a csírázáskori nedvességre, ezek a nyárközépi palánták hihetetlen sebességgel fognak fejlődni a meleg talajban. Amikor az első tavaszi ültetésünk augusztus végére elfárad, ez a második, friss generáció éppen akkor lép a csúcsformájába. Így miközben a szomszédok már csak a megsárgult, elszáradt indákat nézik, mi még szeptemberben, sőt, enyhébb októberben is friss, ropogós uborkát fogunk szüretelni, megkoronázva ezzel a lusta, de rendkívül okos kertészeti szezonunkat. És íme, itt van előttetek az a 20 lépésből álló rendszer, ami teljesen megváltoztatja mindazt, amit az uborka termesztésről gondoltatok. Ha visszagondoltok a hallottakra, láthatjátok, hogy a legnagyobb felismerés nem valami drága vegyszer vagy bonyolult eszköz, hanem az, hogy meg kell értenünk a növény természetét. Azzal, hogy nem forgatjuk fel a talajt, hagyjuk élni a mikróbákat, vertikálisan futtatunk a betegségek elkerülése véget, és okosan mulcsozunk ahelyett, hogy naponta öntöznénk, valójában a természettel dolgozunk együtt, nem pedig ellene. Ez a módszer nem csak a hátatokat kíméli meg a felesleges kapálástól és cipeléstől, de garantálja, hogy olyan bőséges termésetek lesz, amit győztök majd elosztogatni a barátoknak és a családnak. Egy kis odafigyelés tavasszal, a megfelelő társítás és a mély öntözés csodákra képes, és évekre előre megment a kerti kudarcoktól. Nagyon köszönöm, hogy velem tartottatok ebben a videóban. Ha hasznosnak találtátok ezeket a lusta, de okos tippeket, kérlek nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, hogy ne maradjatok le a következő kertészeti titkokról sem. És most hozzátok fordulok. A kommentek között írjátok meg nekem, ti melyik növényt ültetitek legszívesebben az uborka mellé, vagy mi a ti személyes trükkötök a bőséges termésért. Találkozunk a következő videóban, addig is jó kertészkedést kívánok!